töredelem nélkül bevallom, uram, vagy akár töredelmesen, bár még sohasem kérdeztél. Olykor velem is megesett, hogy olyasmire vágytam, ami nem volt. Bár még többször arra, hogy az se legyen, amin van. Tóparti tanyára, netán tengerpartira is. Könnyedebb lélekre és könnyedebb kezekre. Cifrább öltözetekre, tükörábrándos hiúsággal. Cápafejű macska léptű új kocsira. Mindig újabb és még újabb könyvekre. Már még többször arra, hogy a meglévők is elhagyjanak. Mindenre, amiről csak azt hittem, hogy kellene nekem. Már tudtam, hogy nem is igazán kellene. Töredelmesen, vagy töredelem nélkül bevallom, uram, hogy olykor még irigyeltem is azokat, akiknek több jutott. Már még többször azokat irigyeltem, akik a kevesebbel is beérték, vagy akár csak kénytelenek voltak beérni vele. Most, az ember élet útjának felét elhagyva rég, ímé látod. Hiszen azt mondják, mindent látsz, uram. Itt állok, és semmim sem maradt. Még tető sincs a fejem fölött, hogy a tulajdon biztonságával ámítana. Csak egy bérelt szobám. Hogy jótékonyan, mindig figyelmeztessen egyre ideiglenesebb itt létem ideiglenességére. Csak egy szobám, amelyben semmi sem enyém. Csak egy szobám készülő munkáim kemény ülőhelyével és szorongásaim szöges ágyával kényelmetlenül bebútorozva. Töredelem nélkül vagy töredelmesen bevallom neked, uram, csak neked. Bár tudom, hogy nem érdekel. Talán éppen ez volt, amire vágytam.